Levettük a lakáselosztót, hogy megvizsgáljuk a földelést, és nagyon sok hibás fekvést tapasztaltunk, ami nem szakszerű. Üdvözlök mindenkit! Nem tudom, hogy tudjátok-e, hogy 3 évente kötelező villamos biztonsági felülvizsgálatot végezni napelemes rendszernél. Levesszük a burkolatot, hogy tudjunk mérni célműszerrel. Sikerült levenni a burkolatot, és találtunk több szabálytalan bekötést és kivitelezést. A legelsőre szeretném felhívni a figyelmeteket. Ő a betápunk, és nem a főkapcsolóba van bekötve, ő a főkapcsoló, ő a kis megszakító, hanem a kis megszakítóba érkezik először, és a főkapcsolóból megyünk az inverterbe. Ezt pont fordítva kell bekötnünk, a betápot mindig a főkapcsolóba kössük, hogyha valami probléma akad, lekapcsoljuk a főkapcsolót, és megszakad az invertertől, a túlfeszültségvezetőtől, megszakad mind a két helyről az áram. Ez az egyik hiba, amit észleltünk. A másik, hogy nincs kiépítve védőföldelés, csak ami a 4-es betáp vezetéken az zöldsága, csak az van kiépítve. Nincs plusz 16-os védővezető. Ugye gyárilag a túlfeszültség levezetőt a gyártó 16-os zöldsága vezetékkel kötötte le, és ez a szabályos. Viszont tovább is kellene menni, mert hogyha véletlenül adódik egy zárlat, vagy egy villámcsapás, akkor azon a 4-es vezetéken nem fogja tudni 30 méteren keresztül megfelelően elvinni az áramot. Ilyenkor vagy ide le kell ütni egy új földelőszondát, hogyha valami probléma van, akkor rögtön le tudja vinni a föld felé, vagy berakni egy 16-os zöldságát pluszba. Csak ezt a kivitelező elfelejtette berakni. Még egy másik szabálytalanságot tapasztaltam a DC elosztószekrényben. A napelem tartó szerkezetet is egy 16-os zöldságával szoktuk lekötni, hogy tudja megfelelően levezetni a villámáramot, hogyha véletlenül belecsap a villám, viszont itt is csak egy 6-os vezetékkel van lekötve. És a túlfeszültség is 6-ossal van. Tehát itt gyártó 16-os, kivitelező meg 6-os tesz be. Ez nem szabályos. Megnézzük a napelem DC feszültségét. Jó. Megfelelő. Amit láthattátok, a mérések megfelelőek voltak, szabálytalan bekötéseket találtunk, nem megfelelő vezeték keresztmetszetet, mint például a földeléshez nem találtunk csak egy 4-es levezetőt, a napelem tartó szerkezetéről csak egy 6-ost, ezek nem megfelelőek a működéshez. Levettük a lakáselosztót, hogy megvizsgáljuk a földelést, és nagyon sok hibás fekvést tapasztaltunk, ami nem szakszerű. Ha közelebb jön a kamera, akkor meg tudjuk mutatni.
Két és feles vezeték C25-tel van túlbiztosítva, mert volt egy villanyszerelő, aki kicserélte a 20-ast, mert állandóan leoldott, tett be C25-öst, két és feles kábel keresztmetszetre, ami nem megfelelő és nem megengedett. Ez tűzveszélyes. A másik bekötés a napelemes rendszernél a 10-es MKH sodott rész vezeték mellé be van szúrva a tömött 4-es vezeték, ami egyáltalán nem szabályos, ez nagyon tűzveszélyes, és bármikor okozhat egy lakástűzt. Tehát a földelést, azt is megvizsgáltuk, az sem megfelelő. Tehát nem találtuk meg a csatlakozási pontját, csak egy fővezetéket, ami jön, és nem megfelelő volt az értéke. Értékhatáron fölött volt. Szeretném összegezni a látottakat, mielőtt elindulunk a következő helyszínre. Amit láthattátok, nagyon sok szabálytalanságot találtunk villamos biztonsági felülvizsgálat során, és erről szeretnék egy pár szót mondani. Láthattátok a mérések során, hogy nem megfelelő keresztmetszetekkel kötöttek be különböző készülékeket, nem megfelelő a földelés levezetésre a vezetékkeresztmetszet, nem megfelelő volt a földelés a rendszerhez, tehát nagyon fontos 3 évente villamos biztonsági felülvizsgálatot végezni, és így kiderülnek az elrejtett hibák. Ha úgy érzitek, hogy nem megfelelő volt nálatok a kivitelezést, valami szakszerűtlen dolgot tapasztaltok, nem megfelelő működést, keresetek bizalommal, segítünk megoldani a problémátokat.